Hello, sziasztok srácok! A mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk. És ma még nem játszottam semmit. A legutolsó videó óta rengeteget pusoltam egyébként. Tehát, hogy csak egy picikét. Itt tartottam kb. Akkor a legutolsó videónál. Hol volt az? 4000 valamennyinél? Itt 5500-nál, ha jól tudom. Azóta már 14836-nál tartok. Lett egy jó pár darab karakterem. Úgyhogy ma be fogom mutatni a karaktereimre a skineket, és a nem tudom miket. És elsőnek begyűjtöm a ingyenes cuccokat a boltban. Betolt még ma. Jaj, csak ki ne dobjon engem. Jó, jó. XP dubler. Gyorsan begyűjtjük. XP dublert. Ezek a skinek már kimentek a játékból, ezt már én úgy emlékszem rá, hogy ezt már nem lehetett megkapni. Mindjárt megfulladok. Ja, és a tojásokból kinyitottam a Buzzra a piros Godzilla Baskint, és a Brockra ezt a Super Ranger Brockból a melyik lilát. Amúgy a Buzzra skin az nagyon jó, tehát hogy azt örömmel elfogadtam, az nagyon tetszett nekem, meg minden. Közben itt ez csak egy ilyen kis gyors videó lenne, hogy egy meccset ugye megnyerek, és hát kapok valami cuccot, vagy valamit. Jó, majd begyűjtöm máskor. Nem szedjük kérek ezzel. Na játszunk egy meccset is, meg kellene nyerni, és utána mutatom a skineket. Ja, meg a kódomat is meg fogom mutatni, hogy el ne felejtsem, mert akkor akkor be tudnak engem sokan friendelni, és az úgy meg kicsit azért jobb. De miért ilyen pálya van? Ezt utálom, ezt a meppet. Mapca. Az baj. Közben már ilyen pro player lettem, annyira jól tudok játszani. Ez hihetetlen. Csodásan bírok játszani. Jaj, majdnem meghalt. Csodásan bírok játszani. Szép. Végül legalább valaki tud játszani. Tudom, hogy Mortisszal hogy bír valaki így játszani. Mortis, Franc. Kari legyen létszik. Gáz. Szottyad gáz. Na, itt van a kódom. És ennek a székmutatom, ott van. Ott, fent a sarokban. Nézze meg mindenki. Várunk egy kicsikét addig. Még már megint. Azt mondom, ennyi idő alatt most simán meg lehet jegyezni, vagy lebírjátok írni. Nem bírjátok, akkor meg kiléptek, vagy leírjátok egy papírra. Nagyon egyszerű. Na, itt vannak a karik. Kezdjük Shellyvel. Hát rá 4 darab skinem van, nem a legjobbak. Ez a Squadbuster Shelly, ez egész jó. Van a PSG Shelly, a Bandita Shelly. Sima az, meg ugye az nem skin, hanem az Squadbuster. Nitál van ez a Panda Nitál, hát ez nem mondanám, hogy a világ legjobb karaktere. A Coltnál kicsit nagyobb a gyűjteményem. Van ez a Rockstar Colt, Olaf Colt, Handsome Colt. Itt vannak, amúgy nem mondom meg most minek. Itt van egy csomó Colt. Ez megfulladok. Búrra, ez az egy darab skinem van, hát amúgy nem olyan rossz. Brockra van ez az egyetlen skinem, ez amúgy nagyon tetszik nekem, tehát ez egy nagyon jó skin, lila. El Primóra, hát van az a Corazon. Ez se valami jó. Barleyra van ez a, hát ez a piros Barley, a Golden Barley, meg a sima Barley. Ja, meg ez a kék. A Pokolokóra nincsen, sajnos. A Pokot ki fogjuk fullozni videóban, ezt tuti. Jessie-re nincsen skinem, ugyanúgy. A Dynamite-ra sincsen. Tikre viszont már van egy pár darab. Vannak ezek a
mekatikkek, ezek ami tök jók szerintem. Évitről csak ez a retro évit van. Rikóra van a... Rikóra nincsen. Darylre van ez a maszkot Daryl, a foci Daryl, vagy nem tudom milyennek a neve, de tök menő amúgy. Pennyre nincsen skinem. Karla. Arra sincsen skinem. Nem tudom kimondani egyszerűen. Gázra nincsen skinem, szokásos. Bóra van 2 darab, ez a Warrior Bó, nem 3 van ez a Mikulás, vagy Jézuska, vagy nem tudom mi ez. Van ez a Warrior Bó, meg a Horus Bó. Nekem a Horus Bó a legjobb, azt még a 100 darab Sarge-ból nyitottam. Erre van ez a lányka, ez elég hülyén néz ki, amit a csúnyán. Ez túra van ez a nem tudom mi, ez se a legmenőbb skin a világon. Piperre nincsen skinem, nem is szándékozok rá venni. Jó, hogy Piper tök jó. Kari. Hát, de hát még 10-esre se toltam fel, mert semmi kedvem nem volt. Nem úgyis egy rossz Kari. Frankre nincsen skinem, szokásos. Bibire viszont van 2 darab, ez a Buble. Meg a Zombibi. Ezt használom rá, mert ez tök menő amúgy. Bire van ez a nem tudom mi. Ez sem olyan jó. Mondok, ez a kutya ott fent a sarokban, az tök cuki. Nem tudom mi az, ami ott repkel ott mellette. Nannira nincs skinem. Jó, nem is értem, hogy van 16 rangon. Tírem vagy mi. Edgarra csak ez a 2 darab skinem van. Ez a Blackbird, vagy micsoda. Meg a Cook Griffre nincs. Griffre meg tök kevés skin van. Olyan fura. Gromra nincsen. Bonnie-ra van 2 darab. A Fold Bonnie, meg a Unicorn Bonnie Gale-bátyjára nincsen. Nincs igen. Esre sincsen. Lolára sincsen. Samre sincsen. Mandyre van, ha jól tudom. Nem. Megazítom, hogy ez a kocsikázós Mandy megvan. Mézére sincsen. Larryre van. Nem. Persze, hogy nincsen. Angelóra arra sincsen. Mortisra nincs. Tarára van. Ez a... nem tudom mi. Ez a Stara. Ezt egy videóban nyitottam egyszer. Amúgy ez tök jó skin. Mr. P-re van ez. Amúgy... már nem ez a kedvenc skinem. Hanem a Buzzra a Godzilla Buzz, ami amúgy tök menő, és ez nem videó. Itt vannak rá ezek a csomó skin. Van Dag, őt nemrég nyitottam, Mythicből. Rá van ez a Dragózag. Van Mikóra nincs. Melodira van ez a 1 darab. Nem értem, hogy a mostani új karikra miért nem hoznak be ilyen több skint, mert alig van a mostani karikra skin. Ezt lehet megveszem. 434, megveszem. Jó skin. Videóban mutogatunk kicsit. Jó, voltam, nem értem, hogy 18 gemi, de tök menő, állítsuk be rá. És a kövi pár meccset ezzel nyerjük. Spike-ra van ez a 2 skin, a Maszkó Spike, meg a Sakura Spike. Igen, ez a Sakura Spike, ez nagyon tetszik nekem. Ez nagyon bejön. Na játszunk ezzel akkor még 3 meccset így gyorsan, mennyi idén megy a videó? Nem tudom megnézni. Na mindegy, sietek gyorsan. 3-at megnyerek, az készen vagyunk. Jaj. Közben az előző Brawl Pass-t, meg a mostani Brawl Pass-t is végigvittem. Nagyon ügyes vagyok, ugye? Nem mi. Ajaj, van veve. Valaki jöjjön majd. Tüskám, úgy biztos menő. Jaj, nem kellett volna kibújni a bocskorból. Ajaj. Baj. Közben magamban próbálok valami tervet csinálni. Dick az eve. Jaj.
Az a baj. Dick. A gázzal mit kezdünk amúgy a semmin kívül? De most ez a gyorsan át kéne bújnom. Onnan tudja, hogy pont itt vagyok hely. Súgy. Dick a pocsolya. Igen. Mármint, hogy Manu. Ne. HP. Kéne ulti, amúgy. És jó lenne, hogyha lenne. Csak nincs. Szia, gáz! Az baj. Le fogom vinni, hát nem vagyok béna. Csak egy picikét. Ja, mi? Csak köhögnem kellett. Olyan vicces volt mi. Nagyon rögtünk rajta. Ajaj. Szia! Gáz! Olyan napogas vagy, hogy így mindig engem megölsz. Most amúgy nem sikerült neki, tehát hogy egy béna volt. Gyorsabban amúgy nem lehetne játszani ezeket a meccseket, vagy ilyen kis csigalassúként lehet, csak. 10-es rang, fel kéne fejleszteni lehet. Megvan rá mindenem, nem is értem, mindjárt vettem meg rá. Na mindegy, most már megvan rá a szupi. Gyorsan mindjárt még megvan ez a 2 kör. Csak az a baj, nem tudom mennyi ideje megy már a felvétel. Meg tudnám nézni, akkor jó van, akkor hagyom még, mert azért ilyen 30 perces videókat nem akarok csinálni, mert ez hosszú. Konckut. Én imádom amúgy a Konckut pályát, Konckut. Nyanya, így meg sem mozdultam. Mármint, hogy a Manóba. Upszi. Jaj, azt majdnem akartam tőle. Jó, az amúgy jó lenne, hogy azok elmennének innen a francba. Rám ne dobd azt a majmot, rám ne dobd. Ez a Grom amúgy ez olyan idegesítő, tehát hogy bent állsz tök jó helyen, ahol senki nem tudna téged sebezni, és a Grom meg így oda, és így puty, elkezd téged dobálni, és meghalsz a francba. Vágod. Ennél idegesítőbb karit amúgy még nem láttam a BS-ben. Jó, hát mondjuk azért a kikre gondoltam, persze. Az amúgy nagyon idegesítő még. De valaki kitteljön az 1v1-be vagy valamibe. Nagyon idegesít. Gyerünk már. Dick, hogy megöltem őt.